Köszöntöm a kedves nézőket, Terézvárosi programajánlónkat látják. A héten is remek program lehetőségekkel. Lássuk, hogy melyek ezek. Dr. Faust előadás német nyelven az operában. Húsvét hajnalán épp a Hiszek egyet éneklik a népek, mikor Faust, a Wittenbergi Egyetem tanára, saját vérével aláírja a szerződést Mephistóval. Így kezdődik Busszóni operája, amit az első világháború kellős közepén 1916-ban kezdett komponálni, melyet élete fő alkotásának szánt. 8 éven keresztül dolgozott rajta, és saját halála akadályozta meg abban, hogy elkészüljön a műve. Fellépő művészek Szegedi Csaba, Geiger Lajos, László Boldizsár, Busa Tamás, Bátor Éva, Cserhalmi Ferenc. A darab május 22-től látható. Az Új Színház második keresztény színházi fesztiváljának záró előadása egy fesztiválgála lesz május 23-án 20 órakor. Ez alkalomból adják elő a Szeretlek Faust drámajátékot is. A helyszín Sopronkőhida 1944. A börtönben két híres rab, Mindszenty József és Jávor Pál. Két ellentétes személyiség, két különböző életszemlélet. A hitét megszállottan őrző pap és a változásra mindig kész színész. Kettejük időutazása alatt a pap végignézheti saját életét, nem csak a múltját, a jövőjét is, és ezzel képet kaphatunk a magyar történelem fájdalmas századáról. Az előadásban megelevenednek, megküzdenek a korral és egymással ismert valódi történelmi alakok. Rendező Kis József. Ritka az olyan dalest, amikor az ember képtelen eldönteni, hogy az énekes vagy a zongorista miatt kínál nagyobb izgalmakat. Magdalena Kozina és Micsukó Uhida együttműködése ilyen. A két sztár előadó koncertjeiről beszámoló kritikusok nem tudják, hogy az énekesnő érzéki hangját és intellektuális megközelítését magasztalják inkább, vagy a zongora művésznő érzékenységét, elmélyültségét és kifinomult billentés kultúráját. Napjaink egyik legnagyobb mezzoszopránjának és zongoristájának, budapesti dalestjének másik vonzó nagy ereje, a szerzőktől származott ritkán hallható remek művek. A koncert május 24-én lesz a Zeneakadémián. Kerekasztal beszélgetés az Írókboltjában május 27-én. A téma Nádasdy Ádám, a vastagbőrű mimóza, írások melegekről, melegségről című kötete lesz. Károlyi Csaba beszélgetőtársai Gács Anna, Margócsi István és Vízi Beatrix. Látogatás a Ludwig Múzeumban. A Benczúrház szervezésében helyi vezetéssel látható az Amerikában világhírnevet szerzett magyar operatőr Zsigmond Vilmos fotóiból készült kiállítás május 27-én. Amrita indiai táncjáték az 5-ös 10-ben május 27-én 19 órakor. Amrita Sergil 1913-ban született Budapesten, magyar anyja és indiai apa gyermekeként. A 20. század első felének egyik legérdekesebb, legtitokzatosabb és legtragikusabb művésze volt. Fiatalon, 28 éves korában halt meg, máig tisztázatlan körülmények között. India, Magyarország és Párizs háromszögében élt és alkotott. Amrita titkokkal és tragédiákkal teli rövid élete során olyan nagy hatású műveket hozott létre, melyeket egy új stílus előhírnökeként tartanak. A táncjáték keretében színek, szenvedélyek, kultúrák kavarodása, álmok és emlékképek állítanak táncos emléket a különleges művész előtt tisztelegve. Gitárest a Rátkaiban május 28-án délután 17 órakor. Házigazda Bernát Ferenc, Artisius díjas gitárművész, gitártanár. Gyereknapa a Magnetházban május 31-én 15 órától. A Magyar Williams Szindróma Társaság fészekhagyó norvég programja keretében értelmi sérült fiatalok szerveznek épp és sérült gyerekeknek mulatságos gyermeknapot. Lesz zenés, mesés színpadi program, arcfestés, csokikészítés és kézműveskedés. Szeretettel várnak egész kicsi és nagyobb gyermekeket egyaránt. Ezzel megköszönöm figyelmüket. Legközelebb egy hét múlva jelentkezünk friss program lehetőségekkel. Addig is, hogyha bármilyen észrevételük van, akkor nyugodtan hívjanak minket a 061-301-0956-os telefonszámon, vagy írjanak e-mailt az infokukac6oscsatorna.hu e-mail címre. Kellemes kikapcsolódást kívánok, viszontlátásra!